Halljó, sziasztok lányok, illetve srácok! Ebben a mai videóban elhoztam nektek egy újabb játékot, a Minecraftot. Méghozzá a Java Edition-jét PC-ről fogok játszani, úgyhogy kreáljuk is le az első világot. Ebből amúgy egy sorozatot tervezek, majd esetleg becsúszhat a hardcore fokozat is, de egyelőre toljuk túlélő, normál nehézség, és a parancsokat nyilván kikapcsolom, nem fog csalni, utálok csalni, mert utána elmegy a játéktól a kedvem. Szóval, srácok, mi legyen ennek a világnak a neve? Legyen mondjuk ennek a világnak a neve Szupi Jó Kaland Mosolygó Fej. Hozzuk is létre a világot, és lássuk is, hogy hova fogunk dobódni. Amúgy nekem van már világom, amilyen saját, ez lesz az a világ, amúgy egész jó eddig, nem tölt be még, várunk egy kicsit. Azt akartam mondani, hogy egész jó ez a texture pack, amit használok. Aki nem tudná, hogy mi az a texture pack, az így hozzáad a játékhoz, tehát egy ilyen másfajta lesz a blokk tőle, ilyenek. Meg itt a kajacsíklen, meg az élet, szóval nagyon-nagyon jó lesz. És egész nap, egész nagy területen vagyunk. Most, hogy így itt vagyunk. Igen, ott látok egy barlangot, amúgy nem is olyan rossz. Bele spónoltam egy hegy oldalába. Szóval menjünk is el, vágjunk egy kis fát. Bocsánat, hogyha csikéket laggolgat, hát nekem se a tökéletes gépen van, de igyekszek jóvá tenni. Nagyon-nagyon jó, vágjuk a fát. Illetve srácok, hogyha tetszik nektek ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, ezzel jelzitek nekem, hogy ugye ebből a Minecraft sorozatból legyen még több rész. Én nagyon szeretném, hogyha folytatnánk ezt a Minecraftot, mert amúgy ez egy nagyon jó kis játék, és lennének majd olyan terveink, hogy esetleg, ha elérjük a csatornán a 20 feliratkozót, építek egy szobrot rá, meg ilyenek, szóval nagyon-nagyon jó lenne, hogyha megnyerjük, vagy mi az lenne még ebből több rész, nagyon örülnék. Szóval igen, remélem, hogy lesz még belőle. Lesz rá igény, de minden esetre én elmegyek egy kis követ is bányászok, a játék hangját lejjebb veszem, mert óriási. Ó! Emberek, itt egy kis vasacska, azért ez elég nagy szerencse kell szerintem. Már így az elején csak úgy pont lássak, amúgy a mélyen van vas, ez komoly. Egy darab. Eddig. Kicsit körbeásom, hát ha lesz még itt körülötte egy kicsiket. Addig fölmegyek. Hát figyeljetek, srácok, ebből az egy darab vasból elsőnek kraftolok egy kemencét, ide berakom, kiégetem, és lesz belőle egy pajzs. Ezt a szót kerestem, csak nem találtam meg. Igen, ezt ki is vesszük. Elég hamar meg lett az előrelépés, még kardom sincs, de már itt a vas. Pajzs. Haladunk! Na, de elültetem azt. Valami nagyon szép házon gondolkodtam amúgy, így a túlélőnkben, hogy hát azért kéne valami jó kis kecó, ahol meghúzzuk magunkat. Miért
eltöröltem a gombot véletlen. Ebből lesz egy kard. Így meg is van ez a 3 fő dolog. Igazából, amit nagyjából szükségesek. És hát bocsánat Malaszka, de most itt elbúcsúzunk tőled. Bocs. Muszáj lesz a húsod. De valamiből meg kell élnünk nekünk is. Milyen szép kis tájon vagyunk. Ja, remélem az lenne a legjobb, hogyha találnánk itt egy kis falucskát és le is telepednénk. Nagyon-nagyon szeretném, hogy legyen ebből egy sorozat. Nem nagyon-nagyon jó kis gép. Menjünk is el erre, azt mondom, nézzük majd. Közben itt vannak ilyen aprócska kis lyukak, amikbe benézek. Ó, tehén! Tehén! Egy kis hús, bocsánat, de most itt muszáj lesz. Egy kis szemecskese, itt is. Hopp! Ajaj! Na! A felébe. Ne. Emberek fél szép. Úristen. Jaj. Nagy van. Meg fog szállni. Ne! Tudtam, hogy meg fog halni. Ó, bár jó, nagyon jók vagyunk. Jó. Azt a... Jaj, belenesek. Tudom, hogy szép, de azért nem akarok beleesni. Oda majd le kéne menni egyszer. Meg is van a 3 ágyunk, közben ütök még ilyeneket, mert akkor kell nekünk egy fa, Köszönöm. Így kraftolok egy kemencét. A kemencéből van 4 darab tejű. Egy füstölőt, és a füstölőt így bele, így pontosan. Jó. Így nagyszerű. És igen. Rájöttem. És még így is hamarabb sült már. Na jól van. Nem bírunk aludni. Ez a sült marhahús. Ez jó sokat ad. És még egy achievementet megkaptunk, előrelépést. Aludjál szépen. Nagyon jó, haladunk. De nem kéne szívesen lemenni. Itt jók leszünk ennél a helynél, ide meg is fogom. Pam. Nagyszerű, egy kis ládikó, és kész. Na és srácok, meg szeretném köszönni nektek a figyelmet, hogy itt voltatok ebben a újabb játékban, ebben a Minecraftos videóban. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Következő részben abba a barlangba be fogunk menni, és meg fogjuk találni a végleges helyünket szerintem, nem biztos. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Én Norton voltam. Sziasztok!